Na, sziasztok, jó reggelt! Ez most megint egy hajnalban felvett videó lesz, és megint az van, hogy a gyerekek vagy jelentkeznek 10 percen belül, vagy még egy órám is van, úgyhogy fogalmam sincs, hogy mire fogok jutni és hogyan, de az az eredeti tervem, hogy adok egy kis helyzetjelentést, illetve arra gondoltam, hogy mesélnék nektek a várandóságomról, hogy milyen volt az ikrekkel a várandóságom. Még az is lesz, hogy az is lehet, hogy ezt majd szét fogom vágni 2 külön videóba, mert lehet, hogy kicsit terjengős leszek. A várandóság az biztos, hogy terjengős lesz. Na, de akkor helyzetjelentés. Igazából most reggel 6 óra van, és az első dolog, amit itt be akarok dobni, az a férj himnusz, vagy az apa himnusz, mert olyan éjszakánk volt, hogy gyakorlatilag este 9 óta nekem nem kellett gyereket gondoznom, és nem azért, mert nagymama van itt, hanem azért, mert a férjem valamilyen csodálatos módon így megtáltosodott, és letolta az éjszaka nagy részét a gyerekekkel. Valószínűleg ez azért is van, mert úgy mentünk bele az estébe, meg az éjszakába, hogy én viszont nagyon elfáradtam. Kicsit túlvállaltam magam tegnap, azt hiszem, mert voltam a gyerekekkel is sétálni az egyik alvásidőben, úgyhogy ami tök jó dolog, csak hogy akkor egyáltalán nem pihentem, aztán a rákövetkező délutáni alvásidőben elvittem még a kutyusunkat is sétálni, meg a háztartás körül csináltam egy csomó mindent, szóval akkor se ültem le, és hogy amikor így belementünk így az esti fürdés körüli időszakba, amiben ráadásul úgy mentünk bele, hogy nem nagyon aludtak előtte a gyerekek, addigra én nagyon-nagyon fáradt voltam fejben is, meg fizikailag is tényleg az van, hogy nem ültem le. Úgyhogy azt hiszem, hogy itt most megint egy kicsit van egy tanulság, és az alapján egy kicsit máshogy kell dolgokat csinálni. Szóval, hogy az egyik dolog, hogy nem lehet most már arra alapozni, hogy ők 2 evés között fixen alszanak. Most már eléggé látszik az, hogy naponta legalább 1, de van, hogy 2 alvásidőt is így, hát ha nem is teljesen skippelik, de hogy azt csinálják, hogy ébren vannak egy ideig, és akkor utána jobban kell őket höcögtetni, hogy mondjuk egy órácskát aludjanak, még mielőtt jön a következő evésidő. Illetve az is van, hogy hát néha csak annyi azt tartja őket ébren, hogy mondjuk kakálnak egyet, és akkor ha azon éppen nagyon dolgoznak, vagy attól nagyon felébrednek, akkor meg azért nem lehet őket letenni. Szóval, hogy ez egy új világ, hogy a gyerekek nem mindig alszanak a 2 etetés között. Most betöltötték a 8 hetet amúgy a héten, szóval most kezdődik ez. Közben rohadtul aranyosak, szóval az, hogy így nézgelődnek, meg most már követnek mozgásokat, meg hangokat, meg emelgetik a fejüket, már így láttam így fölkönyökölni is, azt hiszem mind a 2-jüket, és úgy nézelődni. Aztán indul a forgolódás is most már, ilyen oldalról hasra, meg nem is tudom, oldalról hátra is forgolódtak, szóval nagyon-nagyon aranyos, meg nagyon-nagyon jó látni ezeket az első ilyen szuper mini kis fejlődési mérföldköveket. Bocsi. És igen, na, szóval, hogy ez a tanulság, vagy nem, ez a megfigyelés, hogy most ez a változás történik, hogy nem lehet arra számítani, hogy fixen alszanak, és a tanulság az az, hogy ennek megfelelően viszont nekem is máshogy kell beosztani az időmet, meg az energiámat, mert ha nem tudok erre fixen számítani, akkor viszont simán megtörténhet az, hogy mondjuk van egy etetés, és utána 3 órán keresztül nem tudok semmit csinálni, és ráadásul készenlétbe is kell lennem, és utána jön még egy etetés, és hogy ez egy hosszú, nem is tudom, hát összesen kb. 5 óra, és az nagyon, nagyon le tud fárasztani. Úgyhogy
Ja, nem tudom, hogy ebből mennyi fog átmenni, vagy hogy megy át, lehet, hogy nagyon kusza a gondolat, de hogy a lényeg az, hogy egyrészt most már valószínűleg tényleg meg kéne lépnem azt, hogy napközben is valamikor pihenek. Ha nem is alszom, akkor legalább annyit csinálok, hogy leteszem a popómat valahova, és nem mozgok, és nem talpon vagyok. Másrészt meg így az elvárásaimat is ehhez mérten kellene így menedzselni, hogy ne számítsak arra, hogy mindig lesz annyi szabadidőm, és hát nyilván ez most már csak változni fog, szóval egyre többet lesznek ébren, meg egyre többet kell, meg lehet velük foglalkozni, amikor ébren vannak. Úgyhogy most ez a változás van így az életünkben. És igen, és akkor a férjhimnusznál tartottunk, szóval, hogy este 9-re én igencsak elfáradtam, úgyhogy akkor apa vitte igazából azóta a gyerekeket, valamennyit ő is aludt azért közben, de ő kelt hozzájuk késő este is, meg hajnalban is, és akkor majd most reggel fognak kelni. Csak annyira össze-visszaettek, hogy nem tudom, hogy ahogy mondtam, hogy most vagy egy óra múlva fog a kisfiam bejelentkezni. A kiskutyánk az bejelentkezett, viszont ő úgy néz ki, hogy ki szeretne menni. De mindegy, megpróbálom még elodázni. Igen. Úgyhogy ez a helyzetjelentés része. Nem tudom, mit tudok nektek mutatni. Ja, így, hogy nem gondoztam gyereket éjszaka, így most megint előkerült a fejés, és ami nekem nagyon... Most locsolom ki, nem hiszem el a manóba. Na szóval, amit mutatni akartam, de nem biztos, hogy megérte, az egy jó kis 150 ml tej, de ezzel a fejügéppel még mindig nem vagyok olyan szempontból barátságú, hogy nem tudom, hogy mikor és miért locsolom ki belőle a tejet. Na mindegy, ezt letesszük. Szóval... Hát most így jártam. Szóval legalább a fej is menőség volt most éjszaka olyan szempontból is, hogy megtehettem, hogy nem keltem fel és nem szoktattam, hanem gyorsan elintéztem. Olyan szempontból is, hogy látom, hogy tényleg van tejcsi, mert most, ja igen, ezt nem meséltem, de hogy elkezdtem abba hagyni azt, hogy mérem a gyerekeket szoktatás előtt meg után, mert már valamire idegesített, meg nem is nagyon kivitelezhető, mert olyan nagyok már annyira csapkodnak, meg kalimpálnak, hogy nem lehet őket megmérni. Úgyhogy emiatt abba hagytam a méricskélést, de emiatt nem tudom, hogy ténylegesen mennyit tesznek, csak feltételezem, hogy eleget, mert amikor nem esznek eleget, akkor elfogadnak utána még tápszert is. És lényeg, hogy most tök jó visszaigazolás volt, hogy fejtem egy nagyobbat így etetés helyett is, és akkor így látom, hogy van mennyiségileg tej, úgyhogy valószínűleg ilyen fronton is rendben vagyunk. Na kiengedem azt a kis kutyát, mert nagyon nyüfög. Na, egy kis kutya kiengedéssel később, és a földszintről jelentkezünk. Igazából a jó az, hogy itt több fény van, meg nem kell annyira suttognom, mert nincs itt a szobaajtóm, és a gyerekeket se ébresztem el, meg a férjemet se. A neheze az viszont, hogy akkor itt most egy emelet távlatából kell fülelnem a gyerekekre, de majd igazából, ha nagyon kellek nekik, akkor azt egyértelműen fogjuk hallani. Na mindegy. Szóval kb. Ez a helyzetjelentés, hogy többet vannak ébren, hogy örülök, hogy úgy néz ki, hogy az anya teljes táplálás legalább annyira megy, hogy egy etetésnél egy gyereket meg tudok etetni, hogy most megint nagymama segítség nélkül vagyunk 2 estét, amiből úgy néz ki, hogy egyet már lehoztunk, és akkor igen, itt a férjhimnuszt még egyszer felhozom, és hát ennyi. Talán még annyit elmondanék, hogy egy tök izgalmas nap van előttünk is, mert nekem az a tervem, hogy egy barátnő társaságommal mennék el találkozni, illetve töltenék együtt időt ma. Az egyik barátnőm
gyereknél, és az lesz a kihívás, hogy nem vinnék gyereket magammal, és a férjem lesz itthon a gyerekekkel, és most nem jön hozzá segítség, baráti segítség sem erre az időszakra. És akkor itt különböző szenáriók voltak egyébként. Először is volt az a szenárió, hogy viszek magammal legalább egy gyerkőcöt, oszd meg és uralkodj alapon, de az van, hogy a barátnőim is, meg az ő gyerekeik között is van olyan, aki nem teljesen magegészséges, úgyhogy azt még egy kicsit erősnek éreznénk, hogy oda beviszünk gyereket, mert nyilván én tudok úgy menni, hogy felveszek maszkot, meg nem nyalogatok össze senkit, de a babákat nem vinném be ugyanebbe a légtérbe, úgyhogy így jutottunk el oda, hogy akkor az az opció kiesett, és akkor a babák biztos, hogy itthon maradnak, és akkor a férjem vigyáz rájuk, és hát még azon gondolkozom, hogy lesz az ellátásuk, mert igazából kb. 3 percre van kocsival a barátnőm, szóval megcsinálhatom azt is, hogy hazaugrálok pár óránként legalább egy gyereket megetetni. Az mondjuk ilyen szoptatás szempontból is tök jó lenne, de nyilván amúgy azt is megcsinálhatom, hogyha apa nagyon ügyes és nagyon jól megy neki a nap és nagyon jól bírja, akkor etetgeti a gyerekeket tápszerrel, én pedig a barátnős társasági összejövetel alatt elmegyek fejni. Meglátom, nem tudom, hogy fog jobban kijönni, mert igazából ha ott is el kell vonulnom egy fél órára mondjuk fejni, akkor annyi erővel már akár hazaugorhatnék, szoptathatnék és vissza is mehetnék. Úgyhogy hát majd meglátjuk. És amúgy nem vagyok szégyellős, a barátnőim előtt valószínűleg simán fejnék is, de van, akinek a férje is ott lesz, és azt hiszem, hogy az egy ilyen lélektani határ egyelőre. Hogyha nem muszáj, akkor barátnők férje előtt, meg más férfiak előtt inkább nem melfejőzök, hogyha nem muszáj. Na, úgyhogy majd ezt utólag elmesélem nektek, hogy ez hogy ment. És jaj, nagyon fontos update még, hogy megjöttek a cipőim. Ezt lehet, hogy meg is mutatom nektek. Csak azért, mert annyira szerelmes vagyok beléjük, hogy csak na. Várjatok, megmutatom. Szóval végül 2 pár cipőt vettem, rendeltem az internetről, a Belenka nevű, azt hiszem lengyel, ilyen barefoot cipőgyártótól, és azt gondolom, hogy ez a 2 pár most ki fog szolgálni engem télen, meg szerintem tavasszal is kb. Az egyik, az egy fekete, ilyen Chelsea típusú bokacsizma, ahogy látjátok, ilyen nagyon nagy a lábfeje, meg ilyen nagyon széles, mert ugye ezek a barefoot cipők azt az érzést próbálják adni, mint hogyha mezitláb lennénk, és így rendesen ki tud terülni a lábfej, meg a lábujjak. Úgyhogy ez az egyik pár, ez a bárhova is elmegyek benne, bárhol, ahol meg kell jelenni, párcipő, és a másik, az pedig egy ilyen praktikusabb pár. Ez gyakorlatilag most a sportcipőmet, meg a túrabakancsomat is ki fogja váltani, ebben fogok rohangálni mindenhova, meg még akár a természetbe is ki tudok menni bennem, meg nem tudom, úgyhogy ez a 2 pár cipő érkezett tegnap, úgyhogy végre nincs szegény lábujjaim, tényleg kiterülhetnek, és kapnak megfelelő helyet a mozgásra, és én meg megfelelő cipőt szintén a mozgásra, úgyhogy aki aggódott a múltkori cipővásárlós kálváriám miatt, akkor azt megnyugtathatom, hogy most egy pár hónapig remekül el vagyok látva cipővel, és igen, na, ezt még gondoltam, hogy így, ha már live update, akkor így ide tűzöm. Úgyhogy hát nem tudom, hogy belefogjak-e még a várandóságba, mert közben hallottam már jeleket a kisfiamtól, hogy esetleg ő éhes, de most éppen csönd van, úgyhogy lehet, hogy akkor megpróbálom elmesélni, aztán legfeljebb ez is több darabból fog összeállni.
és nagyon szerettem volna, nagyon azt gondoltam, hogy tényleg a várandóság, meg a szülés azok olyan témák lesznek, amiket már tényleg ilyen szépen jegyzetek mentén, esetleg valami normálisabb beállításban fogok felvenni, de még mindig nem tartunk itt, és cserébe engem meg nagyon hajt, hogy szeretném megosztani. Úgyhogy lesz, ami lesz, elkezdem valahol mesélni, aztán majd kiukarom egy másik helyen. Bocsi, ha nagyon terjengős, meg hogyha nagyon ilyen kicsit össze-vissza ugrálós, de remélem, hogy akit érdekel, az így is ki tudja venni belőle azt az információt, amire szüksége van, vagy amit szeretne. Szóval az én várandóságom az ikrekkel, ahhoz hát először adnék egy kis kontextust. Mi a férjemmel, hány éve vagyunk házasok, várjatok? 3 éve voltunk nyáron házasok, és gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy 21 nyarán házasodtunk össze, és gyakorlatilag utána úgy voltunk vele, hogy nem várunk most már különösebben semmire, hanem akkor szeretnénk családot alapítani, és gyereket vállalni. Akkor még úgy gondoltuk, hogy egyszerre egyet. és akkor ennek igazából így szabad teret engedtünk így az esküvőnk után. És long story short, nem lett belőle hip-hop baba, hanem egy jó 2,5 éves út várt ránk igazából innentől kezdve, ahol így különböző lépéseket tettünk a termékenység érdekében. Azt hiszem, hogy ez olyan téma, ami önmagában megér egy vagy több videót, úgyhogy most ebben nem szeretnék belemenni, de a lényeg, hogy végül most 2024 elején némi orvosi segítséggel fogantak az ikrek. Tényleg azt hiszem, hogy ennél talán nem is kell többet elmondanom, hogy pontosan milyen beavatkozás, meg egyebek, de a lényeg az, hogy kaptunk orvosi segítséget. Valószínűleg egyébként ez az oka annak is, hogy ketten lettek, szóval ez mindenképp növeli ugye ennek az esélyét, és mi ezt vállaltuk. Nagyon vicces sztoriaim vannak ezzel kapcsolatban is, és így esett, hogy azt hiszem, hogy februárban tudtuk meg, hogy akkor várandós vagyok. Igazából tényleg csak az a lényeg, hogy egy ilyen 2,5 év várakozás előzte ezt meg, illetve az, hogy ugye orvosi segítség volt benne, az egy picit ott a várandóság elejét, annak a megélését befolyásolja. Egyrészt olyan szempontból, hogy ugye nagyon korán kiderül, tehát én már 4 hetesen vérből vett eredmény alapján tudtam, hogy várandós vagyok, tehát nem is csak az, hogy pozitív teszt, vagy ilyen otthoni teszt, hanem így rendes véreredmény alapján. Tudtam, hogy várandós vagyok, aztán 3 nappal később elmentem még egy vérvételre, és akkor azt is láttam, hogy nagyon szépen emelkedik ez a HCG hormonnak a szintje, úgyhogy mindig minden nagyon nagy reményekre adott okot, hogy minden nagyon szépen növekedett, meg jók voltak az eredmények. Tehát 4 hetesen tudtam már, hogy várandós vagyok, és akkor ott lehetett izgulni 2 héten keresztül, a 6. hétig, amikor elmehetünk az első ultrahangra. Ez ugye egy nagyon korai ultrahang, és hát ez az ultrahang volt az, ahol már látszott, hogy nem 1, hanem 2 petezsák van, és benne 2 embrió, már nem is tudom, hogy abban az állapotban minek számítanak, azt hiszem embriónak, szóval, hogy 2 embrió van, és hát mi baromira örültünk neki, igazából ebben a 2 hétben azért sokat beszélgettünk az ikrek eshetőségéről, egyrészt mert ugye tudtuk a valószínűséget, másrészt mert ez a HCG szint emelkedés, ez eléggé magas volt nekem a 2 vérvétel között, és az is utalhat arra, hogy többes terhességről van szó. Szóval így eljátszottunk ennek a gondolatával. Egyébként a férjem
most már lassan 6 éve mondogatja, hogy ikreket szeretne. Arról majd egyszer külön beszélünk, hogy még mindig szeretne ikreket. De hogy szóval, hogy nem az volt, hogy eszünkbe se jutott, hogy lehet, hogy ikrek lesznek, és akkor egyszer csak ott az ultrahangon megláttuk, hanem egyrészt ugye tudtuk ezt, vállaltuk, másrészt pedig kifejezetten beszélgettünk róla, eljátszottunk a gondolattal, hogy mi van, hogyha tényleg ikervárandóság van. És akkor ezen a 6. heti ultrahangon kiderült, hogy ez a helyzet, ott már akkor hallottuk a szívhangjukat is, ez tök jó, mert ugye ez egy ilyen nehéz dolog ezzel a korai ultrahanggal, hogy esetleg nem hallható még a szívhang, és akkor lehet rajta még izgulni egy pár hetet, amikor visszamész kontrollra, de szerencsére nálunk minden rendben volt, és akkor így végül így ért véget a termékenységgel kapcsolatos utunk, és kezdődött meg igazából a várandóságom. Nyilván nagyon örültünk neki, amiatt, hogy nekünk volt ilyen termékenységi nehezítettségünk, ezért egyébként egészen sokan tudták azt, hogy hogyan áll nálunk éppen a Baba projekt. Emiatt egészen sokan tudták elég korán azt is, hogy akkor úgy néz ki, hogy várandós vagyok. És talán ez egyébként egy jó megfogalmazás, meg jól is szemlélteti, hogy milyen volt gyakorlatilag az egész első trimester megélése, hogy ilyen egyszerűen nagyon örültünk, és igyekeztünk ennek is teret engedni, de hogy közben mindig nagyon óvatosan fogalmaztunk magunknak is, meg a környezetünknek is, hogy úgy néz ki, hogy várandós vagyok, akkor úgy néz ki, hogy ketten vannak, reméljük maradnak ketten, és minden ilyen apró mérföldkőnél mindig egy picit megnyugodtunk, de mindig egy picit ott volt bennünk. Első körben például az, hogy jó, de jussunk el mondjuk a 12. heti genetikai ultrahangig, ugye ez egy nagy vízválasztó, olyan szempontból is, hogy egészségesek-e, olyan szempontból is, hogy egyébként tényleg megmarad az összes magzat. Úgyhogy ez jellemezte, azt hiszem, hogy az első trimesztert leginkább, hogy ez az örülünk, de nagyon óvatosan örülünk, megosztjuk, de óvatosan osztjuk meg, és így saját magunkat is igazából ebben tartottuk, hogy egyszerre próbáltuk megélni is az örömünket, de valahogy mégse elszállni vele, mert nyilván értek minket már csalódások az ezt megelőző években, és hogy így azzal is tisztában voltunk, hogy van esélye annak, hogy valami nem úgy sikerül, ahogy mi várjuk, úgyhogy ez az óvatos örömködés volt igazából az első trimeszterben, de egyébként pedig a megélés az volt, hogy mindig minden a legnagyobb rendben volt. Tehát a 6. héten ezen az ultrahangon is, aztán azt hiszem a 8. héten voltam itt a helyi nőgyógyásznál, hozzájelentkeztem be, és vele kezdtem meg a várandós gondozást. Védőnő, háziorvos, minden, amit ugye az első trimeszterben el kell intézni, és hogy 8. héten szintén voltam ultrahangon, akkor is minden rendben volt. Annyi volt talán most, ahogy így visszaemlékszem, hogy itt a helyi nőgyógyásznál egy viszonylag régebbi ultrahang készülék van, vagy volt, és akkor ő például volt, hogy nem látta rendesen a második magzatot, mert valahogy így egymás előtt mögött volt a két petezsák. És akkor egy picit lehetett izgulni, de igazából mondta, hogy nem kell, de azért nyilván izgultunk, akkor 2 hét múlva megint visszamentem emiatt, akkor már látta, szóval, hogy az első trimeszterben kb. 2 hetente voltam egyébként ultrahangon, ami ugye nagyon sűrű, de emiatt az ilyen izgulás miatt nekem nagyon kellett, hogy így is a 2 hétnek a második felére, addigra már azért eléggé izgultam, hogy minden rendben van-e, és nagyon szerettem volna a következő ilyen checkponthoz eljutni, ahol azt mondják, hogy minden rendben van. És igazából így is volt, tehát mindig minden rendben volt. Ugye voltam a 10. héten, és aztán a 12. héten pedig eljutottunk az első genetikai ultrahanghoz. Itt én elmentem a területileg esedékes kórházba is,
tehát hogy így a TB támogatott várandós gondozás keretein belül. Hát ott egy ilyen köszönéssel és elköszönéssel együtt szerintem 4,5 perces vizsgálaton vettem részt, ahol a kedvenc mondatom az volt, hogy hát ennek a gyereknek nem lehet olyan jól kivenni az orcsontját, de így nekem higgy el, hogy látom, vagy valami ilyesmi. És hogy így hát nyilván nem sok minden van a 12. heti ultrahangon, de mondjuk így az orcsont meg a tarkóredő az úgy érdekelné az embert. Úgyhogy hát igen, számomra nem volt kielégítő ott és akkor ez az ellátás, de az is igaz, hogy eleve úgy mentem oda, hogy nézzük meg, hogy milyen, mert még az is kérdés volt bennem, hogy hol tervezek szülni, bár ugye nem lehet megválasztani, de valahogy mégis. Szóval első körben azért mentem a területi kórházba erre az ultrahangra, hogy egy kicsit így ismerkedjek ott a millióvel, fontolgassam, hogy akkor ott jó lesz nekem, vagy valami mást szeretnék, vagy nem tudom. A lényeg, hogy ez nem annyira győzött meg, és szerencsére, vagy nem szerencsére, hanem igazából saját döntés alapján 2 nappal később elmentünk magánúton is egy ilyen genetikai ultrahangra. Ezt előzetesen foglaltam le, tehát ezt nem az ottani, nem a területi kórházban levő élményeim miatt foglaltam le, hanem alapból is úgy voltam vele, hogy azt hiszem, hogy nekem nagyon fontos lenne, hogy ezt a 12. heti ultrahangot ezt nagyon alaposan csinálják meg, nagyon jó ellátást kapjunk, úgyhogy ezért volt dupla ultrahang, és hát nyilván, vagy hát nem nyilván, de hogy nekem az volt a tapasztalatom, hogy ahol magánúton voltunk, ott viszont teljes körűen, nem tudom, 40 percig moziztuk a babánkat, és megszámolták az összes új percüket kb. És mindent. Úgyhogy az egy nagyon-nagyon-nagyon megnyugtató pont volt, ahol őket így nagyon részletesen végignézték. Még egy dolgot akartam mesélni a 12. heti vizsgálattal kapcsolatban, hogy nem csak ultrahangon voltunk, hanem ugye ilyenkor lehet mindenféle vér meg egyéb teszteket végezni. És mi egy kombinált tesztet kértünk végül, tehát az ultrahang mellett egy vérvétel történt még, és ebből a 3 ilyen leggyakoribb, vagy ilyen legnagyobb fontosabb genetikai elváltozásra, betegségre tudtak egy rizikó kalkulációt mondani. Igazából sokan azt mondják, hogy ennek a kombinált tesztnek semmi értelme nincsen, mert hogy nem ad megfelelő pontossággal eredményt, de az van, hogy nálunk nem volt nagyon sok más opció, mert egyrészt eleve az ikrek miatt egy csomó teszt lehetőség kiesik, másrészt pedig amire mehettünk volna, mint teszt, például azt hiszem a panoráma teszt, az meg azért nem volt opció a számunkra, mert a 6. heti ultrahangon az is látszott, hogy nem csak az látszott, hogy ikrek vannak, hanem hogy van egy 3. petezsák is, amiben már akkor sem volt embrió, de emiatt, tehát hogy ott valami felszívódott, vagy nem szívódott, maga a petezsák is felszívódott amúgy az első trimester végére, viszont emiatt valószínűleg ez a panoráma teszt is mutathatott volna rossz, vagy nem valós eredményeket. Úgyhogy a lényeg, hogy nem volt sok opciónk, még volt ilyen valami NIPT vagy NIFTY teszt, amit el lehetett volna végezni, de abból is csak ugyanerre a 3 nagy genetikai betegségre lehetett volna következtetni, úgyhogy akkor végül úgy voltunk vele, hogy hát akkor legyen a kombinált teszt, aztán fingers crossed. Úgyhogy, de egyébként a kombinált tesztem meg az jött ki, hogy én a saját korosztályomnak megfelelően a legalacsonyabb rizikó kategóriába esek, és akkor ezzel így tökre megnyugodtunk, amennyire meg lehetett nyugodni itt a 12. héten, és akkor így zárult igazából az első trimester az én várandóságomban.
a másik vetülete, hogy éltem meg például fizikailag, ugye ezt mindig mindenki elmeséli az ilyen várandóságos videókba, hát bazi nehezen amúgy, szóval, vagyis hát nem tudom, ez is perspektíva kérdése. Egyrészt iszonyatosan fáradt voltam, tehát, hogy úgyis, hogy napközben is rengeteget aludtam, meg éjszaka is. Ilyen teljes narkolepszia volt rajtam gyakorlatilag az első trimeszterben. Annyira, hogy ez a munkavégzésemet is befolyásolta, szóval emiatt nekem a munkahelyemen is egészen korán, azt hiszem a 8. héten el kellett mondanom, hogy mi a helyzet, mert egyszerűen nem tudtam annyit ébren lenni, hogy el tudjam látni azt a munkamennyiséget, amivel meg voltam bízva. Illetve a másik oldalról pedig a rosszul létek miatt, majd arra mindjárt kitérek, a rosszul lét miatt pedig tartósan itthoni munkavégzést kellett kérnem. Úgyhogy szerencsére elég nagy rugalmasság volt a munkahelyemen, meg olyan típusú munkát végeztem, ami ezt megengedhette, úgyhogy ez lett, hogy rövid úton itthoni munkavégzés, és nagy rugalmasság abban, hogy mikor meg mennyit dolgozok, mert tényleg nagyon-nagyon-nagyon fáradt voltam gyakorlatilag. Azt hiszem talán a 7. héten kezdődtek a tünetek, nem tünetek, a jelei a várandóságnak, és a másik nagy jelek csoport, az pedig a rosszullét volt, ami nálam nem ez a tipikus reggeli rosszullét volt, hanem gyakorlatilag egy egész napos, folyamatos émelygés, semmit se kívántam, éhesnek éhes voltam, de hogy semmit nem tudtam kitalálni, hogy mit tegyek. Volt a híres hét, amikor egy héten keresztül üres kiflit ettem, és semmi más gyakorlatilag. Azok a dolgok, amiket mégis tudtam enni, azokból egy ideig ettem, utána pedig annyira megundorodtam tőlük, hogy van olyan dolog, amit utána az egész várandóság alatt nem tudtam enni, meg még utána se. Úgyhogy ez volt még egy ilyen nagyon erős jel, hogy folyamatos, reggeltől estig émelygés és rosszul lét, de egyébként hányni nem hánytam. Na, úgyhogy így néztek ki a testi jelek, és hát szerintem nagyjából ez az, amit így elmondanék az első trimeszterről. Ja, meg annyi, hogy ugye, ahogy kiderült, hogy ikrek, akkor így elkezdtem belevetni magam ebbe az egészbe. Eleve az egész babás témákba bennem volt egy tartás, mielőtt várandós lettem, hogy így fogyasztottam ilyen tartalmat, de csak módjával, mert hogy egy kicsit ilyen keserédes volt nekem, hogy ez egy dolog, amire nagyon vágyok, meg nagyon érdekel, de hogy még nem tudtam teret engedni neki, mert ugye mi még csak vártunk rá, hogy ebben az élethelyzetben legyünk. Na, és akkor, amikor összejött a babák, akkor viszont ami a csövön kifér, meg amennyit ébren voltam, az gyakorlatilag tartalom, meg információ fogyasztással töltöttem, és hát nyilván megspékelve azzal, hogy így nagyon így az ikres tartalmak, meg egyebek, azok így nagyon berántottak, úgyhogy igen, ezzel foglalkoztam, és egyébként meglepő módon az első trimeszterben foglalkoztatott legtöbbet a szülésnek a kérdésköre is, hogy lehet-e természetes úton, hüvely úton szülni, vagy nem, mindenképp császárra, mi az itthoni protokoll, melyik intézményben mi a protokoll, stb. És nekiálltam így a szülésen nagyon-nagyon sokat pörögni. Igen, majd erre visszatérek. Akkor még nagyon az volt a fejemben, hogy szeretnék hüvely úton szülni, ha van rá lehetőség, és nagyon tartottam attól, hogy azért nem lesz rá lehetőség, mert mondjuk ahol szülni fogok, ott csak pusztán egy protokoll miatt alapból császárra fognak küldeni, azért, mert ikreket várok, és hogy ezt a szenáriót szerettem volna elkerülni, hogy csak azért ne legyen császár, mert ikrek, természetesen, hogyha bármi miatt indokolt, és aztán így is lett,
akkor viszont nem fogok itt hősködni, meg nem fogom kötni az ebet a karóhoz, hogy én mindenképp meg akarom szülni ezt a 2 gyereket, csak azt nem szerettem volna, hogy pusztán protokollból legyen ez császár. Igen, na hát ilyen volt az első trimester, és akkor ráfordultunk a másodikra. Várjatok, még mielőtt ráfordulunk a másodikra, ránézek a gyerekekre. Hát továbbra is az van, hogy a kisfiam egy időzített bomba. Úgyhogy meglátjuk, hogy mire jutunk. Igazából ilyen kis éberen alszik most, és közben kicsit nyöszörög, de amúgy alszik, szóval meglátjuk. Szóval második trimester. Ugye itt már egyrészt elkezdtünk megnyugodni, kicsit így beleengedni magunkat ebbe, hogy jó, ez most tényleg megtörténik, és tényleg minden rendben van. Azért persze mindig, tehát hogy hétről hétre egyre nyugodtabbak voltunk, de hogy így bennem egy idő után megfogalmazódott az, hogy hát majd akkor hagyom abba az aggódást, hogyha a kezembe tartom őket, aztán meg nyilván ezt megrevidáltam arra, hogy valószínűleg soha, tehát hogy így, de azt hiszem, hogy ez a szülőségnek a szükséges velejárója. A lényeg, hogy egy kicsit azért ezen a mérföldkövön átbillenve így megnyugodtunk, végre ugye egy csomó mindenkinek el lehetett mondani, tehát hogy azért ezt tartottuk, hogy aki nem annyira közeli, vagy nem feltétlenül tud róla, annak azért inkább megvártuk, hogy itt a 12. hét után mesélünk róla, és végre akkor a munkahelyemen úgy is elmondhattam, hogy a kollégáimnak is, nem csak azoknak, akiknek feltétlenül szükséges volt, hogy tudjanak róla. És hát nagyon vártam, hogy ahogy 12 hét egy napnál, hogy akkor elmúlik a rosszul lét, de azért ez még várhatott magára egy pár hetet, szóval, hogy nem ilyen elvágólagosan szűnt ez meg, hanem egy tényleg így a második trimeszternek a második, harmadik hetére, negyedik hetére mondhatom azt, hogy így visszatért az étvágyam, és tudtam már normálisan enni, meg megérkezett, de az is ilyen szépen lassan ez a második trimeszteres energia, úgyhogy már végre nem voltam annyira fáradt. és persze a várandóság előtti energiaszintemhez azért nem közelítettem, de hogy már jobban tudtam vinni a napjaimat, meg a munkámat, és hát nyilván ugye elkezdtem érezni, hogy nő a pacak is, az is tök jó volt. Ultrahangra azt hiszem, hogy még mindig relatív gyakran jártam ide a helyi bácsihoz. Igen, de aztán majd azt is elmesélem, hogy a második trimeszterben váltottam végül intézményt, úgyhogy igen, majd erre külön rátérek. Na a lényeg, hogy a második trimeszterben ugye elkezdtem így kivirágozni, meg így belehelyezkedni ebbe az egészbe, beleengedni magam. Nagyon jó érzés volt, és nem is tudom, hogy mit akarok még megosztani ezzel kapcsolatban. Hát a munkahelyzetet igazából, hogy ekkorra, ugye főleg, hogy már publikus volt, hogy várandós vagyok, jött ugye mindenhonnan a kérdés, hogy meddig fogok dolgozni. És én eredetileg amúgy november 1-re voltam kiírva, ennél azért majdnem egy hónappal előbb érkeztek egyébként a babák. Szóval november 1-re voltam kiírva, és akkor első körben úgy gondolkoztam, hogy hát egyrészt az ikrek miatt jöhetnek hamarabb, úgyhogy októberben már biztos nem fogok dolgozni, és akkor még ráhagytam még egy hónapot, hogy mégiscsak legyen időm így felkészülni, meg lelassulni, ezért én azt gondoltam, hogy akkor szeptemberben se fogok már dolgozni, hanem augusztus végével teszem majd le a lantot. Igen, ez volt az eredeti elképzelésem, és akkor közben viszont volt olyan infóm másik anyukától, hogy aki egyébként szintén hasonlóan évelején fogant gyerkőc október-novemberre várja, tehát hogy hasonló volt a timeline-ja is a várandóságának,
és ő mondta, hogy ő a 24. héten letette a lantot, és legjobb döntés volt, mert amúgy is itt a nyári meleg volt, meg már addigra tök rosszul volt, meg nem tudom. És nekem az még akkor ilyen nagyon korainak tűnt, hogy miért hagynám abba annyira hamar a munkát. De közben, ahogy a második trimeszternél már nem az életemért küzdöttem, hanem megjött például így a fészekrakó ösztön is, meg így elkezdtem volna így készülődni, akkor az a tapasztalásom lett, hogy nem tudok most még egyelőre ténylegesen így készülni, nem csak fejben, hanem fizikailag a babák érkezésére, mert oké, hogy több energiám van, és mondjuk a munkámat már el tudom látni, de a munka mellett nem nagyon tudok más csinálni. Tehát, hogy annyi energiám nem volt, hogy a munka mellett még dolgok után rohangáljak, meg kitaláljam, meg nem tudom, a babakelenye listát, az hosszú-hosszú hónapokon keresztül írtam össze például, mert egyszerűen nem tudtam összeszedni az agysejtjeimet rá. Úgyhogy ez elég hamar megjelent bennem ez a gondolat, hogy az azt jelenti, hogy ilyen április-május magasságában, hogy hát nem biztos, hogy én itt augusztus végéig fogok tudni dolgozni, illetve hát tudnék dolgozni, de hogy akkor nem biztos, hogy a várandóságot rendesen meg tudnám élni, és akkor még sok minden mást nem tudtam egyébként. És akkor igazából itt lett egy újra tervezés, egyébként orvosilag is, hát nem köteleztek rá, de hogy nagyon javasolták, hogy ha nem muszáj, jaj, de minden történik, és megtelt megint a telefonom, úgyhogy kicsit kellett törölgetni róla. Szóval orvosilag is javasolták, hogy ha lehet, akkor inkább ne dolgozzak, és hogy kíméljem magam pusztán az ikervárandóság okán, tehát nem volt egyébként semmi más indikációja annak, annál nem voltam veszélyeztetettebb, mint hogy ketten vannak, ami önmagába véve nagyobb rizikót jelent, és igen, és akkor nekem meg volt mellé egy olyan belső érzésem, hogy el tudnám látni a munkámat, de hogy mellette viszont nem tudnám igazából úgy rendesen megélni a várandóságot. És akkor így lett az a döntés, tényleg így orvosi támogatással is, hogy végül akkor nem augusztus végéig dolgoztam, hanem június végéig, úgyhogy 2 hónappal korábban mentem el táppénzre, és hát életem legjobb döntése volt, majd amikor eljutunk a 3. trimeszterhez, akkor vissza fogok utalni erre, hogy nem tudom elképzelni, hogy dolgoztam volna végig a nyarat. Úgyhogy igen jó döntésnek bizonyult, és ez kb. Ilyen 20-22. hét volt, nem is tudom, szóval relatív korán a várandóságban. És igen, szóval ez volt a 2. trimeszteres megélés, úgyhogy ez azt is jelenti, hogy a munka abbahagyás is még a 2. trimeszterben történt, és akkor utána lementünk egy hétre a Balatonra pihenni, de én akkor igazából, hát pihentem is, de hogy közben az volt, hogy ugye így felszabadultam így a munka alól, éppen fizikailag kb. Az ilyen píken voltam, tehát hogy akkor volt a legtöbb energiám, már volt egy kis aranyos pocakom, de még remekül lehetett füvet nyírni vele, úgyhogy ilyen nagyon aktívan töltöttem igazából, aztán nem is 1, hanem 2 hétre mentünk le a Balatonra, és tehát, hogy így ott így hirtelen nagyon meg tudtam élni azt is, hogy várandós vagyok, de azt is, hogy így jól vagyok, és végre tudok dolgokat csinálni, ami nem a munkám, és stb. Úgyhogy az volt az ilyen legmenőbb időszak igazából a várandóságban. Aztán persze lett egy hullámvölgy is, valószínűleg így néz ki az élet, hogy mindig a magas pontokkora jutnak aztán mélyebb pontok is.
mert hogy a Balatonon egyrészt ott az utolsó pár napban, vagy az utolsó napokban megérkezett az igazi, ez a borzasztó nagy nyári hőség. Nem tudom, emlékeztek-e rá? Biztos igen, mert biztos mindenki megszenvedte, de hogy július elején ott beállt ez a borzasztó kánikula, amit egy ideig tök jól bírtunk, így a nyaralóba, meg vízparton, meg nem tudom, bár én ugye nem mentem vízbe, de egy hét ilyen kánikula után annyira felmelegedett a nyaraló, hogy éjszaka is ilyen 26-7 fok volt bent, nem lehetett normálisan aludni, nincs légkondi, valamennyit ventilátoroztunk, de az se jött össze, és a lényeg, hogy olyan csillagegyüttállás keletkezett, hogy nem tudtam aludni, nagyon fáradt voltam emiatt, és tapasztaltam valamit, azt, hogy egy kicsit több nedvesség volt az alsó neműmön este, amikor elmentem WC-re, és a nem alvás, és a meleg, és a fáradtság miatt erre így teljesen rákattantam, és meg voltam róla győződve, hogy magzatvíz szivárgásom van, és nyilván éjszaka hullafáradtan, kimerülten erre így ráguglizni nem jó ötlet, mert hogy a googlizás nem megnyugtatott, hanem oda juttatott el, hogy fel kellett hívnom az ügyeletet, akiket én csak azért hívtam fel, hogy megnyugtassanak. Az volt a tervem egyébként, hogy reggel, ahogy felkelek, akkor elmegyek egy drogériába, vagy egy gyógyszertárba, és veszek egy ilyen magzatvízszivárgás jelző betétet, és csak annyit akartam az ügyelettől megtudni, hogy oké-se megvárni a reggelt. Ez ilyen éjfél körül volt. Hát az ügyeletet ne hívjátok fel ezért, mert ők sose fogják azt mondani, hogy okés, hanem azt fogják mondani, hogy akkor vélhetően minden rendben van, de. De a biztonság kedvéért, akkor ők küldenének egy mentőt, értem, és akkor menjek. Ja, még nem is mondták, hogy menjek be a kórházba, csak hogy küldenék egy mentőt. És akkor úgy voltam vele, hogy hát tök jó, kijönnek a mentősök, megnéznek, és majd ők megnyugtatnak, hogy minden rendben van. Hát kijöttek a mentősök, de nem néztek meg különösebben, nyilván nem tudom, hogy mi a francot gondoltam, de hogy így nem tudom, a mentősnél nincsen ultrahang, meg ilyesmi, hogy meg tudjanak bizonyosodni róla, hogy minden rendben van a pocakomba. Úgyhogy ők egyetlen egy dolgot tudtak csinálni, azt, hogy bevisznek a kórházba. Úgyhogy így kötöttem ki Kaposváron, a Kaposvári kórházba, akkor már nem tudom, ilyen hajnal 4-re. És akkor ott megvizsgáltak, első körben mindent rendben találtak, de igazából az van, hogy itt kezdtem el azt érezni, hogy az ikervárandóság az mindenkiből egy ilyen maximális óvatosságot hoz elő. Úgyhogy itt is az volt, hogy bár mindent rendben találtak, azt mondták, hogy hát a biztonság kedvéért bent tartanának, hogy még megfigyeljenek, meg esetleg megvizsgáljanak másnap is. Úgyhogy így kötöttem ki a Kaposvári Kórház terhes patológiáján, és életemben először kórházba egyébként. Sose tartózkodtam még kórházban. Úgyhogy ott töltöttem végül nem is egy, hanem 2 éjszakát, azt hiszem. Az elsőt azt egyedül, másnap reggel megvizsgáltak még egyszer, és mindent rendben találtak, meg nem változott a magzatvíz mennyisége, normális volt, úgyhogy vélhetően ez csak egy téves riasztás volt, és egy felesleges pánik, amit mondom, hogy leginkább a meleg, meg a kialvatlanság, meg a kimerültség hozott magával. Második éjszakára lettek szobatársaim is, ott végig kísérhettem, ahogy indul a szülése az egyik szobatársnak, úgyhogy legalább ilyen tapasztalatom is volt, és akkor kiengedtek harmadnapra a kórházból, és akkor már nem mentünk vissza a Balatonra, hanem hazajöttünk, és úgy voltunk vele, hogy soha többet nem megyünk sehova.
Úgyhogy hát volt egy ilyen kaland is a második trimeszterben, nyilván tényleg ott a nagy fáradtságban, mindenben, hogy vittek be a mentővel, ilyen legsötétebb gondolataim voltak, hogy most mi történik, és ne googlizzon rá senki arra, hogy néz ki 24 hetesen egy megszületett gyerek, mert az nagyon szívszorító, és tudom, hogy van, akinek ez a valósága, és hál' Istennek nekem nem ez lett a valóság, de nagyon-nagyon-nagyon-nagyon meg voltam ijedve, és utólag annyira banálisnak tűnik az egész, de közben meg az van, hogy utólag is mindenki is azt mondta, hogy valahol mégis ez volt a helyes út, hogy ameddig, tehát hogy ha én azt érzem, hogy valami nincs rendben, akkor csak azért is indokolt orvosi ellátást kérni, vagy orvosi csekket kérni, hogy én megnyugodjak. Akkor is, hogyha ez egy irreális aggódás, ami bennem van. Na mindegy, szóval volt egy ilyen kaland is a második trimeszterben, és a munkaabbahagyást azt meséltem, és valamit akartam még. Ja, hát az orvos és intézményváltás. Ott az volt, ez is szintén a második trimeszterben történt meg, szerintem olyan 17.-18. hét környékén, hogy igen, sőt 16-17, mert a 18. heti ultrahangra arra már az új orvosom küldött el, vagy talán annak az eredményével mentem hozzá először, nem tudom. Lényeg, hogy a területileg illetékes kórházban ott amellett, hogy nem győzött meg nagyon a 12. heti ultrahang, ott nincsen ilyen nagy felkészültségű PIC osztály, ahol ugye az ilyen újszülött intenzív ellátást, meg koraszülött intenzív ellátást végzik. És amiatt, hogy én ikreket vártam, emiatt nekem többen mondták és javasolták, hogy ha tudok, akkor valahogy próbáljak meg beprotezsálódni, vagy bekerülni egy olyan intézménybe, ahol, mármint szülni, ahol van ilyen nagy felszereltségű, meg felkészültségű picosztály, mert ne legyen rá szükség, de ha van, akkor tök jó, hogyha helyben van, és nem az újszülött gyerekeket szállítgatják, meg engem, meg nem tudom. Úgyhogy igazából ezt a javaslatot megfogadtam, annak ellenére, hogy egyébként a másik oldalról pedig nekem több közeli barátnőm szült abban a kórházban, ahova én területileg tartozok, és nekik teljesen pozitív élményük volt, úgyhogy tényleg a 12. heti ultrahangból meg nem lehet erre következtetni, tehát nem a rossz élmény miatt pártoltam el a területi kórháztól, hanem inkább emiatt, hogy azt kerestem, hogy hol van helyben ilyen PIC osztály. És akkor több budapesti kórház is szóba jött, vagy így, hát így nem szóba jött, hanem hogy így tudtam, hogy van ilyen lehetőség, de ugye ez mindig egy kérdés, hogy lehet így bekerülni, mert ugye szabad orvos meg intézményválasztás az nincs most. Befogadó nyilatkozatot vagy kérelmet azt egyébként bármikor bármelyik kórháznak lehet küldeni. Szóval az egyik opció az volt, hogy egyszerűen csak bemegyek és megkérem őket, hogy fogadjanak be azért, mert ikreket várok, és a magasabb rizikó miatt szeretnék egy olyan helyen szülni, ahol van ilyen újszülött intenzív, meg koraszülött intenzív ellátás. Végül aztán nem erre került sor, hanem igazi magyarországi módra ismerősén keresztül összekötöttek az egyik budapesti kórházban egy nőgyógyász doktorral, és akkor igazából ő vállalta át a várandós gondozásomat, tehát nála folytattam a várandós gondozást, és mivel ő ebben az adott budapesti kórházban dolgozó orvos, ezért mivel az ő gondozásában voltam, ezért lett lehetőségem arra, hogy ebben a kórházban szülessenek a babák. Ezt nem tudom, hogy ez mennyire
hivatalos eljárásrend, abba biztos vagyok, hogy elég gyakori, vagy bevett. Hozzátartozik a valósághoz, és remélem, hogy megfelelően inkognitósan meséltem el azt, hogy ne legyen belőle senkinek semmi gondja, de hogy nekünk ez így alakult. És igen, szóval ez volt még egy változás, hogy a második trimeszterben akkor átvette egy másik orvos a várandós gondozásomat, és egyébként ugyanez feloldotta a szüléssel kapcsolatos dilemmáimat is, mert végül arra jutottam, hogy én magamtól úgyis soha nem fogom tudni eldönteni, hogy így akarok-e szülni, vagy úgy, mármint, hogy így, ha beindul a szülés, akkor nem hiszem, hogy abban a helyzetben leszek, hogy döntéseket hozzak, meg rizikókat elemezzek, meg nem tudom. Úgyhogy arra jutottam, hogy igazából arra van szükségem, hogy találjak magamnak egy olyan orvost, akiben annyira meg tudok bízni, hogy amikor oda kerül majd a sor, akkor az ő döntésére rá tudjam bízni magam, és azzal okés tudjak lenni, bármi is legyen az. És nagyon-nagyon nagy szerencsémre ez az orvos, akinél kikötöttem, vagy akihez így beajánlottak, ő pontosan egy ilyen személy volt az életemben, hogy már az első találkozás után azt éreztem, hogy így vele így tök jól tudok együttműködni, meg hogy tök jól rá tudok hagyatkozni, és ahogy mentünk előre a várandós gondozásba, úgy igazából ez csak így erősödött bennem, hogy tényleg rá tudok hagyatkozni, úgyhogy ez egy tök nagy szerencse volt. Nyilván hozzátéve azt, hogy amikor ténylegesen beindult a szülés, akkor nem ő volt ott személyesen, hanem ugye az intézményben az éppen aktuálisan rendelő vagy ügyelő orvos, de mégis ahogy haladtunk a szülés felé, úgy ahogy átbeszéltem vele a lehetőségeket, azt éreztem, hogy így tökre mindent látok, meg látom, hogy milyen opciók vannak, meg hogy mi miért történik, és akkor ebbe így meg tudtam nyugodni. Úgyhogy ez volt még a második trimeszterben, és akkor így testileg, meg lelkileg, meg amit már mondtam, hogy fizikailag megjött az energia, és azt nagyon élveztem, elmúltak a rosszul létek, azt is nagyon élveztem. Ugye tombolt a nyár, úgyhogy toltam így a dinnyét meg a fagyit befele, és lelkileg pedig tényleg így elkezdtem így megérekezni abba, hogy jó, akkor ez most már megtörténik, és így alapvetően megnyugodni, annak ellenére, hogy volt ez a kis kaposvári intermezzo, annak ellenére azért így összességében véve az volt a megélésem a második trimeszterben, hogy most már így elhiszem, hogy ez megtörténik, és remélem, hogy minden rendben van. És volt ugye a 18. héten van egy második genetikai ultrahang, azon is mindent rendben találtak, szépen fejlődtek a babák, egyenletesen, egymáshoz képest is, úgyhogy tényleg folyamatosan csak jó híreket kaptunk. Elküldtek, még javasoltak még nekünk extrába magzati szívultrahangot, ezt amiatt, hogy ketten vannak, meg amiatt, hogy nem teljesen spontán fogantak. És ezen azt hiszem ott a 20. héten voltunk, azon is mindent rendben találtak, de azért visszahívtak minket a 30 akárhanyadik hétre, 32-re talán, vagy 30-ra, mert bár mindent rendben találtak, de volt egy dolog, amit nem tudtak megnézni elég részletesen, úgyhogy még egy kör szívultrahang az még várt ránk. A harmadik trimeszterben laborom is csodás volt, és igen, szóval, hogy lelkileg igazából lesz, hogy tényleg az igazi ilyen második trimeszteres ragyogás, meg energia, meg mindent meg tudtam élni igazából ebből, úgyhogy ez tök jó volt. És akkor nyilván növekedett a pocakom, relatív későn, szerintem 20 többedik héten elkezdtem érezni is őket, úgyhogy az is nagyon klassz volt, és tényleg úgy szépen lassan így megérkezni abba, hogy akkor itt érkeznek majd a babák. Ahogy hazajöttünk a Balatonról, meg kihevertük a kaposvári dolgokat, úgy akkor belevetettem magam egy fészkelésbe, ami elég vicces, mert hogy ez nem babaruhák vásárlásában merült ki, hanem a háznak a végtelen kitakarítása és kilomolása, és már a falat mostam, meg ilyenek, szóval, hogy ilyen nagyon extrém megőrülős takarítás volt itthon, meg rándrakás.
meg azért elkezdtem foglalkozni a babakelendje összeállítással is, első körben csak összeírással, aztán utána a beszerzéssel is. Még a beszerzés az jó későre esett már végül. És igen, úgyhogy azt hiszem, hogy így zárnám le, hogy ez volt a második trimeszteres megélésem. És akkor utána pedig nyilván ráfordultunk a harmadikra. És a harmadik trimeszternél most itt lehet, hogy a fizikai részével kezdenék. Na ott viszont egészen majdnem ilyen naptár. Pontosan ahogy beléptem a harmadik trimeszterbe, úgy lett a várandóságból terhesség. Egyszerűen a poszakom is akkor kezdett ugye ilyen ugrásszerűen növelkedni, ami mindenkire igaz, csak hogy ikresen ugye ez megint már itt elkezdődött a duplázás, hogy duplán ugrásszerűen növekedni a pocakom, ennek minden velejárójával, és az energiaszint az pedig ezzel arányosan, drasztikusan elkezdett lefele menni. Tehát nem is tudom, hogy mikor léptem be a harmadik trimeszterbe, várjatok, október, szeptember, augusztus, igen, tehát hogy a kb. Hogy így ugye az augusztus kezdtük, vagy augusztus közepén, igen, akkor kezdődött a harmadik trimeszter, ugye még tombolt a nyár, én gyakorlatilag nem tudtam kint tartózkodni, tehát hogy annyira rosszul voltam a melegtől, hogy itthon ültem, illetve feküdtem a légkondi alatt. Eddigre már délután ilyen 1,5-3,5 órás szundikat nyomtam a kanapén, és este is igen korán elmentem lefeküdni, aludni. Szerencsére, ezt nem meséltem, de szerencsére nekem az egész várandóság alatt az alvással nem volt problémám, szóval, hogy így letettem a fejem és aludtam. Az egyetlen dolog, hogy hát egyre gyakrabban jártam ki a mosdóba, de egyébként ott is az volt, hogy az első trimeszterben nagyon gyakran, a másodikban kevesebbet, és akkor a harmadikban meg már egyre többet, azt hiszem. De sose nagyon sokat, szóval, hogy ilyen nem tudom, nem volt ez, hogy 6-szor, hanem így 1-szer, vagy 2-szer, vagy max. 3-szor. Úgyhogy az alvásom az tök rendben volt, mert még napközben is aludtam, úgyhogy rengeteget aludtam. Szóval fizikailag ezt éltem meg, hogy el kell kezdeni lassulni, ami egyébként egy tök szép folyamat, meg lelkileg is egy jó dolog, de én nem álltam még készen rá, mert hogy közben ment a nesting, ment a fészkelés, és ekkorra jutottam volna el oda, hogy akkor már tényleg elkezdem beszerezni a babaholmikat, de hogy közben meg már rohadtul nem volt energiám, szóval, hogy az, hogy én elmentem autóval mondjuk egy marketplace-es cuccér, amit így másodkézből vettem, az nekem aznapra már kifárasztott igazából. És akkor voltak a szintek, amikor először eljutottam arra a következtetésre, hogy hát most már nem tudom megcsinálni azt, hogy otthonról egy nap többször elindulok valamilyen körútra, hanem hát csak egyszer tudok itthonról neki veselkedni. Aztán amikor rájöttem, hogy a következő szint az volt, hogy ha el is megyek itthonról egyszer, akkor se tudok 5 dolgot megcsinálni egymás után, hanem mondjuk egy helyre, mit tudom, elmegyek vásárolni, vagy elmegyek egy ilyen marketplace-ről vett dologért, vagy bármi ilyesmi, tehát hogy így folyamatosan ment lefele az, hogy mi az, ami egy nap nekem belefér. Aztán, de akkor még mondjuk akkor a nap másik felébe tudtam itthon tevékenykedni valamit. Aztán azt is el kellett engedni, és rájönni, hogy vagy elmegyek itthonról, vagy itthon tevékenykedek, de hogy már a kettőt már nem bírom energiával, és itt mindig ment ez a folyamat, és mindig az történt, hogy fizikailag mindig egy lépéssel előrébb voltam, tehát hogy, vagy hátrébb, vagy nem tudom, tehát hogy egyel mindig kevesebbet bírtam, mint amennyit én még mentálisan, meg lelkileg szerettem volna. És akkor mindig így utol kellett érnem a fizikai adottságaimat, és így szépen lassan lelassulni, és így tényleg így a harmadik trimeszter végére így belehelyezkedni abba, hogy egy bioinkubátor vagyok gyakorlatilag, és ha annyit ellátok minden nap, hogy még egy napot benn voltak a babák és egészségesek, és én is egészséges vagyok, akkor azzal mindent megtettem, amit én nekem akkor meg kell tennem.
Szóval, ja, ez a harmadik trimesztert, azt hiszem, hogy ez jellemzi, hogy egy folyamatos ilyen lassulás történt fizikailag is, de egyébként egy idő után lelkileg, meg mentálisan is, csak mondom, hogy mindig egy picit le voltam maradva, és így a fizikai adottságok diktálták a tempót. Igen, de közben lelkileg meg egy csodálatos időszak volt, hogy már tényleg, ugye ahogy haladtak előre a hetek, és ott a 24. hét után minden egyes héten megint csak egyel jobban megnyugodtunk, ugye minden héten egyel jobb esélyekkel születtek volna meg a babák, ha ne adj Isten, azon a héten érkeznek. Ugye már a 24 hét is olyan volt, hogy az is egy nagy vízválasztó, hogy azért már maradnak életben babák, akik 24 hétre születnek, sőt, akik korábban, és akkor így minden egyes héten mindig egy picit jobban és jobban megnyugodtunk, hogy oké, most már nem lenne akkora baj, oké, most már még kevésbé lenne baj, és akkor így haladtunk előre igazából hétről hétre a harmadik trimeszterbe. A végére meg már aztán elkezdtem kifejezetten várni is, hogy igen, ott volt egy ilyen kettősség, hogy így nagyon várom már, hogy megszülessenek, de azért jó helyen vannak, még maradjanak bent, és igazából fejben nekem az volt meg, hogy szeretném, ha 36. hétig bent lennének, mert azt tudtam, hogy ikerként akkor már nem számítanak koraszülöttnek, illetve még az is a fejemben volt, hogy hát azért jó lenne, hogyha olyan 2,5 kiló fölött lennének a babák. Zárójelben megjegyzem, hogy mind a kettő pontosan megvalósult, és ezért elképesztően hálás vagyok. Igen, szóval ment ez a szurkolás, hogy még egy hét, még egy nap, nem tudom, meg a várakozás, meg a készülődés. Nagyon szép időszak volt igazából a harmadik trimeszter, annak ellenére, hogy azt hiszem, hogy panaszkodni ebben a trimeszterben panaszkodtam a legtöbbet, és még az is valószínűleg nem volt vészesen sok, de hogy a fizikai korlátokat megélni, tényleg amikor már nem tudom, leesik valami a földre, és attól kb. El tudnám sírni magam, hogy basszus, most azért le kell szenvednem magam valahogy a földre, hogy felvegyem. Hát ezt, aki volt már várandós, szerintem nem kell ikrekkel várandósnak lenni, az el tudja képzelni, és akkor dobjon rá még valamilyen szorzót, mert ikrekkel nyilván még egy ilyen nagyobb a pocakod, meg stb. Úgyhogy igen. Hát szerintem én ilyen 30. hét magasságába azért már úgy néztem ki, a tesóm azt mondta, hogy úgy néztem ki, mint ahogy ő kinézett, amikor 40. hét környékén, vagy nem tudom mikor elment szülni. Szóval, hogy igen, azért ott a végén a pocak az egy kicsit elszáll. Úgyhogy ez volt a harmadik trimeszter, ilyen orvosilag igazából az volt, hogy itt megint elkezdtem 2 hetente ultrahangra járni, méregették őket, volt, hogy egy kicsit volt aggódás, hogy nagyobb volt nem tudom, ilyen 15% körüli volt a mért súly különbség köztük, vagy testtömeg különbség köztük, és akkor mondta a doki, hogy jó, akkor erre megint nézzünk rá 2 hét múlva, mert mondjuk ha ez 20% fölé megy, akkor már lehet, hogy ott van valami teendő, vagy lehet, hogy beavatkozást fog igényelni, szerencsére sosem ment el odáig. És akkor vártam, hogy majd 36. héten ugye lesz megint egy ilyen részletesebb ultrahang, meg majd labor, meg mit tudom én micsoda. Hát ezekre ugye sose jutottam már, az időpont még megvolt, de eljutni már nem jutottam el, mert nem is 36, hanem nem tudom, 36 hét, nem tudom, hanyadik napra lett volna a következő ultrahang időpont, amire már nem mentem el. De volt egy ilyen kettőség, hogy a dokimmal, meg ahogy beszéltünk róla, ő azt mondta, hogy hát ha nincs semmi probléma, akkor akár 40 hétig is elmehetek, tehát protokollárisan nem volt olyan, hogy mindenképp elindítanak a 36. vagy a 38. héten. Ameddig minden rendben volt, addig igazából elvihettem volna terminusig a várandóságomat. Végül ugye nem ez történt, hanem spontán elindult. És most jelentkezik a kisfiam, úgyhogy majd szerintem még egy utolsó gondolatra beugrok így, ha
sikerült őt ellátnom. Na hát szép keretes szerkezete lesz ennek a videónak, mert a következő hajnalban próbálom most befejezni. Igen, azt hiszem ott tartottam, hogy a harmadik trimesztert meséltem el nagyjából, és hogy ezt a lelassulást fizikailag, lelkileg mindenhogy. És annyi volt még, majdnem teljesen eseménytelen volt a harmadik trimeszter. Egyetlen egy dolog történt, hogy a 30. héten sikerült egyik este hasra esnem. Teljesen banális módon itthon egy darázs elől ugrottam, vagy próbáltam volna elugrani. Nyilván este 10-kor történik ilyesmi, és megcsúsztam, és elestem, és úgy estem el, hogy javarészt a pocakomra estem rá. És hát nyilván ez egy bazi nehéz pillanat volt. Borzasztóan megijedtem, bepánikoltam, kétségbe estem. Szegény férjemet, mint minden esetben, amikor történt valami, éjszaka álmából ébresztettem, hogy baj van. És hát rövid úton bementünk a kórházba. Nagyon-nagyon aggódós utunk volt befele, és bent szerencsére azért azonnal megvizsgáltak, és azonnal biztosítottak róla, először a CTG alapján, aztán pedig ultrahangon is, hogy minden rendben van a babákkal. És ez aztán utána így is maradt, szóval szerencsére tényleg nem lett ebből semmi probléma, de hát nem kívánom senkinek ezt az élményt, és tényleg annyira buta, banális dolog miatt történt ez, hogy még így utólag is nehéz feldolgozni. De szerencsére most már ez is mögöttünk van, nyilván azóta megszülettek és magegészségesek, úgyhogy hál' Istennek tényleg semmi baj nem lett ebből, de ez még hozzátartozik a harmadik trimeszteri eseményekhez, meg izgalmakhoz. Talán annyi előnye volt egyébként ennek, nem lehet előnye, de hogy így, amit így ki tudtam venni ebből a történésből, az az, hogy gyakorlatilag ez egy ilyen próbakör volt. Éjszaka megyünk a kórházba, hova kell becsöngetni, hol kell bemenni, melyik hajtón, stb. Bekerültem így a szülőszobára is, úgyhogy nagyjából ott is ismertem már a járást, illetve egyébként az a doki, aki akkor megvizsgált engem, ő volt az, aki végül a műtétemet is végezte, úgyhogy hát legalább ennyi pozitív dolog kijött ebből a kalandból, hogy egy picit ismerősebb lett ott a kórházban minden, ami később jól jött. Ugyanígy, ahogy Kaposváron meg az az élmény, meg tapasztalat, hogy milyen kórházban tölteni egy pár éjszakát, mire van szükségem, stb. Mihez kell alkalmazkodni, azt a tapasztalatot meg ott szereztem meg, úgyhogy ebből a két ilyen nagyon-nagyon rossz helyzetből is valamit sikerült aztán így magammal vinni, ami később szolgált engem, de hát azért nyilván, ha lehet, akkor megspóroltam volna bármelyik ilyen pánikkal színezett élményemet a várandóság alatt. Úgyhogy ezt akartam még hozzáfűzni a harmadik trimeszterhez, és úgy az egész várandóságról összefoglalva pedig csak annyit, hogy tényleg azt mondhatom, hogy amennyire eseménytelen, meg komplikáció, meg problémamentes lehet, annyira olyan volt, és ezért rettentő hálás vagyok. Amikor kiderült, hogy ikrekkel vagyok várandós, akkor biztos voltam benne, hogy itt mindenféle nehézségek fognak várni. Ja, azt még nem is meséltem el, hogy a második trimeszterből ugye megcsinálták a cukorterhelést, abban is tök biztos voltam, hogy nekem nagyon rossz lesz majd az eredményem, és diétázni kell, mert alapvetően elég magas a testtömegindexem, meg amúgy is így súrolgattam már így az inzulinrezisztencia határát, úgyhogy ebben is biztos voltam, és képzeljétek el, hogy tök rendben volt a cukorterhelésem, és végig tök rendben volt a cukrom, meg minden, meg hát nyilván a babák se lettek óriásiak.
úgyhogy még ez is rendben volt, és tényleg minden, és egyébként ez egy ilyen nagyon fontos tapasztalás volt. Azt hiszem, hogy nekem a várandóság az ilyen problémamentes volt, mert mondom, hogy úgy álltam hozzá, az ott a belső hozzáállásom is, hogy biztos, hogy valami nem lesz rendben, biztos, hogy nehéz lesz, biztos, hogy a nehéz az egy másik sztori, nyilván voltak nehéz pontjai, nyilván volt olyan rész, amit nehéz volt már így viselni, főleg a vége felé, de hogy ilyen probléma meg komplikáció gyakorlatilag nem lépett fel, az számomra kb. Hihetetlen volt, és ezért egy nagyon fontos élettapasztalat, hogy nem kell mindig a legrosszabbra készülni, nem kell mindig így forgatni magamba, hogy mi hol romolhat el. Ezt az egészet, ezt nem meséltem, de hogy gyakorlatilag terápiás folyamat kísérte végig a várandóságomat, meg az azt megelőző 5,5 évet is, úgyhogy az tök jó volt, hogy ahogy ezt a tapasztalatot így begyűjtöttem, úgy ezt egyből vittem be a terápiába, és ott így beledolgoztam így a korábbi témákba is, meg dolgokba, úgyhogy ez is tök jó volt. Szóval, hogy ilyen szempontból jó volt nagyon a várandóságom. Azt hiszem, hogy sikerült megélni is, amennyire lehet. Ennek is mindent, a magas meg a mély pontjait, szóval a cuki-pocakos fűnyírást, meg a nem tudom mit, meg azt is, amikor már a kanapéról is nehéz fölkelni, és ez egy idő után már mentálisan is rám nyomta a bélyegét, hogy én nem vagyok ehhez szokva, hogy egész nap a kanapén fetrengjek, én jövök, megyek, csinálok állandóan valamit, alig bírok leülni, és hogy igen, szóval ezt a végén már azért nehéz volt megélni, akkor is, hogyha amúgy meg szükséges. És zárásként még csak azt akartam elmesélni nektek, hogy pont tegnap, amikor hazaértem a barátnős találkozóról, akkor egyrészt megtaláltam a várandós mappámat, amiben az összes orvosi papírom van, amit egyébként egy hónapja keresünk, mert a házassági anyakönyvi kivonat is benne volt, és nem találtuk meg, de tegnap este megtaláltam, és ki is ürítettem ezt a mappát, mert ebbe fogom mostantól a babáknak a mindenféle orvosi papírját tárolni, és ezt így learchiváltam, a várandósággal kapcsolatos papírokat, és így nagyon elfogott az érzés, hogy basszus, tökre hiányzik, hogy így, és na mindegy, egy csomó aspektusa, tehát tényleg így a pocak simogatás, meg ez a várakozás, meg az egész állapot, az egész időszak, az így nagyon, nagyon hiányzik most. Pedig imádom azt is, ahol most vagyok, szóval nem az van, hogy jaj, mennyivel jobb volt előtte, hanem csak egy nagyon más időszak, és egy nagyon szép időszak, és ezért tud hiányozni, pedig egyébként nem tervezek további várandóságokat, úgyhogy lehet, hogy ez is így bearanyozza, meg az, hogy 8 héttel ezelőtt ért véget, az meg most már lassan meg is szépíti, de hogy így hiányzik, vagy így tud hiányozni, és tökre örülök, hogy egy ilyen emlékként fogom őrizni, és igen, hát még ezt akartam így elmondani a végére, és csak, hogy teljesen keretes legyen a szerkezet, még egy kis helyzetjelentést gondoltam ide fűzni a végére. Ugye meséltem, hogy tegnap erre a nagy dobásra készültünk, hogy én elmegyek itthonról barátnős találkozóra, és akkor apa lesz itthon a gyerekekkel húzamosabb ideig egyedül. És végül tök flottul ment minden, szóval 11 órakor mentem el itthonról, és addigra már a férjem elkezdett egy olyan etetős kört, amiben én már nem vettem részt, mert már készültem, és akkor elmentem 11 órakor, ugye előtte én még nem is tudom, 8-9 körül etettem talán utoljára gyereket,
és akkor a vendégségben vagy találkozón, ott pedig ebéd előtt elmentem egyet gyorsan megberegtetni a ciciket, fejtem egyet, úgyhogy azzal se volt gond, hogy feszüljön, vagy hogy bármi gond legyen belőle. Ott tudtam lenni gyakorlatilag 6 órát, mert ilyen 3:45-re értem haza, és 3 percre van a barátnőm, és gyakorlatilag az alatt apa még egyszer megetette a gyerekeket, és amikor hazajöttem, akkor édesdeden aludt a kislányunk, a kisfiú meg éppen el volt. őt kezdtem el utána ellátni, de még őt is vissza tudtam fektetni, aludni, és amikor legközelebb felébredtek a gyerekek, akkor pedig már az esti fürdetős körnek láttunk neki együtt, úgyhogy ez fantasztikus volt, és talán az előző videó margójára, és nyilván csak egy icipici időszeletről van szó, de hogy nagyon büszke vagyok magunkra, és nyilván elsősorban a férjemre, hogy ezt is meg tudtuk ugrani, és ő ezt így meg tudta adni nekem, hogy én el tudok szabadulni egy pár órára így a gyerekek mellől. Úgyhogy nagyon klassz volt, és nyilván egyébként a barátnős találkozó is csodálatos volt. Én így még jobban részt tudtam venni, vagy jelen tudtam lenni. Nyilván annak is meg lett volna a szépsége, hogyha viszek magammal gyerkőcöt, egyhez vagy kettőt. Mert nagyon szeretném, hogyha ők is már így részei lennének ennek a csapatnak. Gyakorlatilag az összes barátnőmnek rajtam kívül is 2 gyereke van. Ezeknek egy jelentős része ott is volt tegnap, úgyhogy hatalmas zsivaj meg zsongás volt, és nagyon várom, hogy majd az enyémeik is ott zsongjanak, de most még nem ennek van az ideje, és így meg az volt nagyon szuper, hogy úgy tudtam ott lenni, hogy tényleg teljes figyelemmel, meg jelenléttel, úgyhogy ilyen szempontból is ez nagyon, nagyon különleges volt, és nagyon, nagyon élveztem. És igen, ennyi, azt hiszem. Tök jó éjszakánk volt most, pedig nagyon fáradtak voltunk estére mind a ketten, de valahogy így sikerült megoldani, vagy megugrani, hogy most a férjem ment el rövid úton az esti fürdetős kör vége fele aludni, én azt befejeztem, megtutulgattam a gyerekeket, és akkor én is elmentem aludni, és akkor ő lenyomta a késő esti kört, vagy hajnali, nem késő estit, az ilyen este 11-től valamikor 1 óráig kezdődő kör, és akkor én meg most keltem, nem is tudom, 4 órakor, azt hiszem, akkor szólt a kislányunk, hogy éhes, úgyhogy ő már alszik, és akkor várom, hogy a kisfiunk is ébredjen. Úgyhogy ennyi, gyakorlatilag egy 24 órát ölel föl ez a videó, borzasztó hosszú lett, egybe fogom hagyni így a helyzetjelentésekkel, mert így végül, hogy az elején meg a végén is lett helyzetjelentés, ennek így van értelme. Én nem tudom, hogy kinek van ideje ezt megnézni, pláne, hogyha abból indulok ki, hogy gyermekes anyukák is nézik ezt, úgyhogy sorry. Talán aki várandós és készülget még rá, annak van ideje ezt megnézni. És minden esetre nagyon köszönöm, hogyha részben vagy egészben velem tartottatok ebben a történetben, és találkozunk majd egy következő videóban. Sziasztok!